Bonjour à tous. Üdvözlök mindenkit! Romain Guy, je suis directeur du pôle Crop Science de Biodeva Laboratoire. A Biodeva Laboratóriumok növénytermesztési osztályvezetője vagyok, Romain Guy. Et je vais vous présenter notre technologie qui peut être appliquée sur les cultures végétales et qui est déjà appliquée en Hongrie depuis maintenant 8 ans. És szeretném bemutatni a technológiánkat, amit növénytermesztés során alkalmazunk, és ennek már most nagyjából 20 éve, hogy ezzel foglalkozunk. Donc pour commencer, pour vous situer l'entreprise, donc on est un laboratoire français. Először szeretném bemutatni akkor a cégünket, ez egy francia független laboratórium. Qui a été créé en 2005 par un docteur en pharmacie spécialisé dans la gestion du stress oxydatif. 2005-ben alapította egy gyógyszerészeti professzor, aki az oxidatív stressz kezelésére szakosodott. L'idée était de transposer son savoir-faire sur les animaux et sur les végétaux afin de contribuer à améliorer la productivité des exploitations agricoles en étant respectueux de l'environnement et en utilisant des solutions 100% naturelles. Az volt az alapötletünk, hogy ezeket a környezetbarát és 100% természetes megoldásokat tudjuk alkalmazni a növénytermesztésben és az állattenyésztésben egyaránt. Nous sommes une entreprise qui est tournée vers l'export depuis le départ, avec une activité sur l'ensemble des continents. Kezdetektől fogva exportra törekszünk, és valamennyi kontinensen jelen vagyunk. Et nous disposons de notre propre centre de R&D et van saját kutatásfejlesztési részlegünk. donc pour commencer, je vais vous présenter nos deux savoir-faire. Le premier étant la gestion du stress oxydatif, enfin la connaissance du stress oxydatif. Két fontos területet szeretnék bemutatni, amivel foglalkozunk. Az első az az oxidatív stressznek a kezelése. Donc le stress oxydatif est un phénomène normal pour tout organisme vivant. Az oxidatív stressz az egy teljesen normális folyamat minden élő szervezet esetében. Il est produit par la respiration des plantes. Enfin, il se produit suite à la respiration des plantes. Ez azáltal történik a növények esetében, hogy lélegeznek. Mais il va être accentué par l'ensemble des stress que rencontre la culture. De ugyanakkor ezt megerősíti mindaz a stresszfaktor, amivel az életük során találkoznak. Qui peuvent être par exemple des températures chaudes, des températures froides, l'usage de produits chimiques. Ez lehet a túl hideg, a túl meleg, vagy a vegyszerek használata. Ou la présence de maladies ou de ravageurs. Vagy pedig a kártevőknek, a betegségeknek a jelenléte. Au niveau cellulaire, quand la plante a un niveau de stress trop élevé, elle va voir sa vitalité, sa productivité baisser. Hogyha a növényeket ilyen nagyon erős oxidáció éri a sejtek szintjén, akkor nyilván gyengülni fognak, lassabban fognak növekedni. Et ce phénomène d'affaiblissement va augmenter sa sensibilité aux maladies et augmenter aussi son appétence vis-à-vis des insectes ravageurs. És természetesen ez a gyengülés ez ahhoz fog vezetni, hogy a kórokozókkal, a rovarokkal szemben kevésbé lesz ellenálló. Pour lutter contre le stress oxydatif, les organismes vivants disposent d'un réseau d'antioxydants dits primaires. Ahogy az oxidatív stressz ellen harcoljanak, a növényeknek vannak antioxidánsai, vannak ilyen elsődleges antioxidánsok. Et il existe aussi la possibilité d'apporter des antioxydants secondaires, donc exogènes. És természetesen van rá lehetőség, hogy másodlagos antioxidánsokat is bevigyünk a növényekbe. Chez Biodeva, nous travaillons pour augmenter la production d'antioxydants primaires. A Biodevánál mi úgy dolgozunk, hogy ezeket az elsődleges antioxidánsok mennyiségét növeljük. Donc c'est une action intracellulaire, nos produits ont une action systémique qui rentre dans la plante. Ez azt jelenti, hogy intracelluláris, vagyis a sejteken belül hatunk rájuk. On a fait ce choix-là parce qu'il est beaucoup plus efficace pour une plante de se réguler elle-même plutôt que d'apporter massivement des antioxydants dits secondaires. Azért választottuk ezt a megoldást, mert sokkal hatékonyabbnak bizonyul az, hogy a növényt serkentjük arra, hogy saját magát szabályozza, mint hogy kívülről vigyünk be ilyen másodlagos antioxidánsokat.
Je vais maintenant vous présenter notre savoir-faire. Enfin, maintenant que j'ai détaillé notre connaissance du stress oxydatif, je vais vous présenter notre technologie et notre moyen d'obtenir nos biostimulants. Most pedig szeretném részletesen bemutatni azt, hogy az oxidatív stressz ellen hogyan harcolunk, és milyen biostimulátoraink vannak. Donc pour commencer, on part d'une plante cultivée en agriculture biologique. Mindig egy biológiailag termesztett növényel dolgozunk, dans laquelle nous allons réaliser une extraction de principes actifs amiből kivonjuk a természetes hatóanyagokat, dans le but d'obtenir un actif 100% naturel. Azért, hogy ezek a hatóanyagok csak is 100%-ban természetesek legyenek. Chez Biodeva, nous sommes équipés d'un appareil de chromatographie en phase gazeuse. Nekünk a Biodevánál van egy ilyen gázfázisú kromatográfunk, afin de valider la qualité des lots de plantes avant extraction. Azért, hogy így ellenőrizzük a növénynek a minőségét a kivonás előtt. Donc ces actifs naturels que nous avons extraits de plantes, nous allons ensuite les combiner et les mettre en synergie. Ezeket a kivont természetes hatóanyagokat azután egymással kombináljuk, hogy szinergiát érjünk el. Dans le but d'obtenir un produit biostimulant applicable sur les cultures. És utána így tudjuk előállítani azt a biostimulátort, amit utána a mezőgazdaságban fel lehet használni. À la fois par voie foliaire ou par voie racinaire, suivant les cultures. Attól függően, hogy milyen növényről van szó, vagy a leveleken, vagy a gyökereken alkalmazzuk. Sur ce graphique, je vous présente schématiquement l'intérêt de notre technologie. Ezen az ábrán szeretném egy kicsit így vázlatosan megmutatni, hogy mi a lényege a mi munkánknak. Une plante va avoir 3 phases, une phase d'implantation. Egy növénynek ugye 3 szakasza van az életében, van az első az ültetés, nem helyszín, hanem ültetés. Une phase de croissance active et une phase de sénescence dans lesquelles elle va voir sa vitalité, son immunité augmenter, se stabiliser puis baisser. Utána jön az aktív növekedési szakasz, és végül az öregedési szakasz, tehát amikor nő, termelődik, működik, és utána nyilván meghal egy idő után. Dans des conditions réelles de culture, la plante va rencontrer différents stress. Normál körülmények között a növény különböző stressz helyzetekkel szembesül. Ils vont varier en fonction des années et des cultures. Ami nyilvánvalóan jövedelemkiesést fog okozni a mezőgazdászoknak. Mais il représente systématiquement un manque à gagner pour les agriculteurs. Tehát ez egy ilyen rendszeres helyzet, hogy ezek a körülmények, a stressz helyzetek ezt okozzák. Le but de notre technologie est de venir réguler la plante afin de limiter l'impact des stress. A mi technológiánknak az a lényege, hogy csökkentsük ezeket a stressz helyzeteket, et permettre aux agriculteurs, dans un contexte de production changeant et délicat, de s'approcher au maximum du potentiel génétique des cultures. És hogy a mindig változó körülmények között is lehetővé tegyük a termelőknek, hogy a lehető legtöbbet hozzák ki a gazdálkodásukból. Je vais passer maintenant rapidement sur une série d'essais et de mise en situation pour vous montrer les différents intérêts de nos technologies sur différentes cultures. Most megmutatok néhány példát különböző növényeken, hogy hogyan hatott rájuk a mi technológiánk. Je vais commencer avec la mise en application sur un stress hydrique en conditions contrôlées. Először is a szárazsággal szembeni, vagy a szárazság okozta stressz helyzetet mutatnám meg. C'est un essai dans lequel nous avons appliqué nos produits à 3 reprises à la dose de 2 litres par hectare. Az aktív startot itt 3 kezeléssel vittük be, 7 napi gyakorisággal. Sur des cultures qui ont été volontairement stressées avec un apport en eau réduit de 50%. És szándékosan csökkentett vízmennyiséget, felére csökkentettük a vízmennyiséget, amit a növény kapott. Dans cet essai, différentes mesures ont été effectuées avec la hauteur des plantes, la biomasse racinaire et différents capteurs placés sur les cultures. Különböző méréseket végeztünk ezeken a növényeken, a klorofilindexet, a biomasszát, stb.
Ce tableau met en avant différents paramètres. En vert foncé, les paramètres qui ont été massivement améliorés, en vert ceux qui ont été améliorés, et en jaune ceux qui sont à confirmer. A táblázat azt mutatja, hogy milyen eredményeket értünk el. Az első az permetezés, a második az öntözéses módon, ami a világos zöld az egy nem annyira szignifikáns eredmény, a zöld az egy nagyon pozitív eredmény, a sárga az még erősítendő. Dans cet essai qui a été conduit sur une période courte, on voit une réponse rapide des plantes, donc sur leur phase d'implantation, sur la biomasse racinaire, qu'elle soit biomasse racinaire fraîche ou sèche. Ez egy rövid ideig tartó kísérlet volt, és ezért nincsenek itt még eredmények a biomasszával kapcsolatban. Sur l'indice chlorophyllien et surtout sur la taille du feuillage qui est réduit quand on applique un stress, un phénomène normal pour une plante. Donc la plante étant dans de bonnes conditions, elle va garder un feuillage d'une taille plus normale. Viszont azt látjuk, hogy a klorofill mutató az nagyon pozitív lett, illetve a növényeknek, a leveleknek a felülete, ez a surface foliaire, ez azt jelenti, az is egy jelentősen növekedett. Je passe maintenant sur une culture de pommier avec un stress printanier. Most pedig a almát fogunk nézni, ez Németországban történt, egy tavaszi időszakhoz kötődő stressz helyzetet vizsgáltunk. C'est des conditions que nous rencontrons souvent avec un début de saison plutôt chaud et une période fraîche au niveau de la floraison. Ez egy olyan időszak volt, hogy a tavasz eleje az elég meleg volt, és utána pedig inkább, amikor már jöttek a virágzás ideje, akkor pedig hideg lett. Dans cet essai-là, nous appliquons toujours notre technologie à 2 litres par hectare sur un programme à 5 applications. Ahogy látjuk, továbbra is 2 liter per hektár mennyiséget alkalmaztunk 5 alkalommal. Différentes observations ont été effectuées sur la culture et donc comme je le disais précédemment, on est sur une floraison qui est longue qui induit une chute physiologique des fruits. A különböző tapasztalatokat figyelhettünk meg a használatnak köszönhetően. Ugye hosszabb lett a virágzás, ritkább lett a gyümölcshullás. Des calibres hétérogènes et un impact forcément négatif sur la récolte. Ugye korábban nagyon heterogén volt a gyümölcsöknek a mérete, ami ugye rossz hatással van a jövedelemre. Donc on voit une photo au moment de la récolte avec sur la partie témoin qui est ici une réduction notable du nombre de fruits. A két kép ugye az a szüret idejét mutatja. Itt ez, amit megmutatott, az volt a kontrollcsoport. Et on observe sur la récolte totale une répartition des calibres qui est vraiment différente. Azt is látjuk, hogy a méreteknek az eloszlása az teljesen más lett. Avec une augmentation du calibre recherché entre 70 et 90 mm. Látjuk, hogy a 80-85-ös méret, vagy a 75-80-as méret, amit a leginkább keresnek a piacon, az egészen megnövekedett az aktív tartnak köszönhetően. Okay. J'enchaîne avec un stress qui a pu être évoqué tout à l'heure, qui est un stress lié à l'utilisation de produits chimiques. Most pedig egy olyan stresszről beszélünk, amit az előbb ugye elhangzott, hogyha valamilyen vegyszereket használnak a növényeken. Dans ce premier essai, on est sur une pulvérisation à 2 litres par hectare combinée à un désherbant. 2 liter hektáronként az adag, és itt vegyszeres gyomírtással kombinálták a kezelést. Et on peut observer sur la photo une différence significative de l'état du feuillage suite à l'application de ce désherbant. Látjuk azt is, hogy mennyire más a fotón a leveleknek az állaga. J'enchaîne avec un essai beaucoup plus précis sur betterave, réalisé par un organisme indépendant. Egy független cég végzett vizsgálatot cukorrépán, ez nem cékla, hanem cukorrépa volt. Dans cet essai, nous étions comparés à 3 technologies autres.
A vizsgálat során 3 más technológiával hasonlították össze a miénket. On peut noter qu'on a une amélioration significative sur la décoloration du feuillage induite par le désherbant. Látjuk, hogy nagyon jelentős, szignifikáns a javulás a leveleknek az elszíneződése terén, amit a gyomírtó okozott. Une réduction de la déformation du feuillage. És sokkal kisebb lett a leveleknek a torzulása. Et sur cette diapositive-là, nous sommes allés jusqu'au rendement. Megnéztük a hozamot is, Et on peut noter donc une augmentation significative du rendement avec notre technologie. látjuk, hogy a mi technológiánkkal jelentősen megnőtt a hozam. Sans baisse de la qualité, étant donné qu'une mesure de la teneur en sucre a été effectuée. Anélkül, hogy a minősége romlott volna, hiszen a cukortartalom az ugyanolyan magas maradt. Je passe maintenant sur les stress qui vont être liés à des conditions chaudes. Most pedig a hőséggel kapcsolatos stresszről beszélünk egy kicsit. Différents essais qui ont été menés sur de la vigne en 2023 dans des conditions chaudes. 2023-ban voltak vizsgálatok szőlőn, Franciaországban. Nagyon meleg időszak volt. Pour cet essai, nous avons essayé notre technologie sur différents cépages sur la même exploitation. Különböző szőlőfajtákon kísérleteztünk ugyanazon a szőlészetben. Avec des mesures de rendement qui ont été effectuées en fin d'année, très significatives sur différents cépages, Chardonnay, Sauvignon, Melon de Bourgogne. A különböző szőlőfajtákon, ugye Chardonnay, Sauvignon, ahogy látható, jelentős hozamnövekedést értünk el az aktív tartalommal. J'enchaîne avec un essai où est-ce que nous sommes en comparaison avec un témoin non traité et un produit de référence. Itt mutatjuk azt, hogyha a kontrollcsoporthoz képest hogyan viselkedett a mi technológiánk, illetve egy konkurens termékkel szemben. L'intérêt dans cet essai est de noter le gain de productivité. Az egyik, amit látunk rajta, az, hogy a termelékenység megnövekedett. Mais aussi un gain sur l'état sanitaire de la récolte. De a másik pozitív eredmény az, hogy az egészségi állapota is sokkal jobb volt. Permettant aux agriculteurs de limiter l'usage d'antibotrytis. De fongicide. És ez lehetővé tette a mezőgazdászoknak, hogy ne kelljen annyi gombaölőszert használni. Une dernière mesure a été effectuée sur le niveau de delta C13 dans la plante. Végeztünk a delta C13 mérését is. Le niveau de delta C13 indique l'état hydrique de la culture. Ez a mutató mutatja meg azt, hogy milyen a víz tartalma a termésnek. Et on peut voir dans cet essai que l'état global hydrique de la plante, grâce à notre technologie, est amélioré. És globálisan megállapítható, hogy ez a víztartalom sokkal jobb volt, hogyha a mi termékünket használták. Je vais finir sur une culture d'orge dans des conditions normales et en Hongrie. Végül egy utolsó példát szeretnék mutatni, ez itt Magyarországon árpával kapcsolatban készült vizsgálat eredményét mutatja. Où est-ce qu'on peut noter dans cette année 2024, qui n'était pas une année de canicule extrême comme 2022. 2024-ben történt, ami ugye nem volt annyira meleg, mint 2022. Toujours une amélioration significative du rendement sur la culture. Ugyanakkor tehát egy viszonylag normális körülmények között is többlettermést tudtunk elérni. Pour conclure, l'intérêt de notre technologie va être globalement d'améliorer la résilience des plantes. Összefoglalva azt lehet elmondani, hogy a mi termékünknek a fő célja az, hogy a termék rezilienciáját növeljük. Qui va permettre de limiter l'usage de l'irrigation et pallier aux problématiques de manque d'eau actuelles.
És ezzel tudjuk csökkenteni az öntözési igényeket, és így megoldani a vízhiány okozta problémákat. Augmenter la productivité des cultures dans des conditions standards. Standard körülmények között tudjuk növelni a termelékenységet. Et apporter de la régularité dans des conditions météorologiques difficiles, comme on peut le rencontrer depuis plusieurs années. És mivel évek óta egyre nehezebb időjárási körülményekkel találkozunk, ezáltal egy rendszeres termelést tudunk biztosítani. Enfin, l'usage de notre technologie vient s'inscrire dans une approche globale de réduction des intrants chimiques. És természetesen egy ilyen globális eredmény az is, hogy kevesebb vegyi anyagot lehet használni. Car nous faisons souvent le lien qu'une plante en bonne santé est moins sensible aux différentes agressions qu'elle peut rencontrer. Természetesen egy egészségesebb növény az kevésbé érzékeny ezekre a szélsőséges hatásokra. Je vous remercie pour votre attention et remercie Bioconte de nous avoir permis de participer. Köszönjük a figyelmet, és köszönjük a Biocontnak, hogy elmondhattuk ezt az előadást.